Tudod, a lábaddal meg a kezeddel. Vigyázz, mert kifolyik. Így fogom, jó? Így fogom. Villával vehetsz. Meg akkor a táncit. Villával vehetsz belőle egyet a villával, jó? Úgy. Tegyük vissza, jó? Rágd össze rendesen. Villa asztalra. Asztalra villa. Mutasd meg ott a ajtónál, hogy táncolsz. Apa felé néz. Másik nincsen. A másik most nincsen. Na mutasd, hogy táncolsz. Te, hogy táncolsz, mutasd meg. Na most mutasd meg, hagyd lássam, hogy táncolsz. Mozgasd úgy a lábadat. Na? Bukos, csak ott nem tudod fölvenni.